Sziasztok! Üdv egy ilyen miket ettem, vagy miket ettünk egy nap videóban. Arra gondoltam, hogy ezeket a napi vlogokat egy kicsit megvariálom. Eddig általában azt szoktam csinálni, hogy aznap vlogolok egy napi vlogot, amikor elmegyek a Lidlbe is, és akkor csinálok valami ebédet. Többen szoktatok írni, hogy kíváncsiak vagytok, hogy reggelire vagy vacsorára is miket eszünk, és ezért döntöttem úgy, hogy akkor legyen az, hogy ezek a videók erről szólnak, hogy reggeli, ebéd, vacsora, és hogyha esetleg van valami nasi vagy süti közben, akkor azt is megmutatom. Mivel korán reggel nem annyira szeretek kamera elé állni, ezért azt csináltam, hogy azt már felvettem nektek, hogy mit készítettem reggelire, és hogy mit ettünk. Mint azt sokan tudhatjátok az ilyen bevásárlós videókból, hogy mi nagyon szeretjük a zapkássát, most legyen az hideg vagy meleg formában. Hétköznap általában hideg formában fogyasztjuk, és ez azt jelenti, hogy én már előző nap megcsinálom, vagy az Ákos, előző nap megcsináljuk ezt a bekevert zapkássát, ami áll a hűtőben, és akkor másnap reggelire már készen is van minden, és csak egy kávét kell lefőzni. Úgyhogy már csak emiatt is nagyon szeretjük, hogy nagyon praktikus, és akár 2-3 adagot is, hogyha vannak ilyen kisebb tárolóid, előre le tudsz gyártani, és akkor tényleg nincsen szükség arra, hogy minden reggel valamit összedobjál. Arról nem beszélve, hogy főleg a hozzávalókból is kiindulva, ezek proteingazdag reggelik, természetesen nem fedi le az egész protein mennyiséget egy nap, de legalább jó indítás, és ezzel is egy kicsit csökkentjük azt, hogy akár reggelire is péksütit vagy kenyeret együnk, és akkor ezzel egy pici egyensúly van így a napi étkezésben. Szóval a mai reggeli az ez a előző este bekevert zapkása volt, és igazából ennek van egy alapreceptje, vagy legalábbis amit mi használunk, egy alaprecept, és akkor azt azzal egészíted, vagy módosítod, amivel szeretnéd. Most mondom, például az alaprecept nálunk az 100 g zappehely, én mindig a nagyszeműt veszem, 100 g tej, 100 g joghurt, egy teáskanál méz. Most persze a mézet helyettesítheted azzal az édesítőszerrel, amit te esetleg használsz, de ez az alapja igazából ennek a zapkásának. És itt variáljuk azt, hogy milyen gyümölcs is kerül rá, hogy előző este már rárakjuk a fagyasztott mangót, vagy a fagyasztott áfonyát, amit szoktam venni, vagy másnap reggel vágok fel almát, vagy banánt, és ez a gyümölcs, ami rákerül. Néha van, hogy akár pirítok le mandulát, és ezt is már előző este meg lehet csinálni, vagy megszórom még egy kis maggal, de általában így szoktuk fogyasztani, hogy valamilyen gyümölcs van rajta. És ez a mennyiség, amit láttok, ez 2 személyre elég, vagy legalábbis nekünk elég a reggelihez, hisz mind az Ákos is, meg mind én is egy hosszú kávét iszunk mellé, én az én kávémba tejet is szoktam még rakni, illetve a kis gyömbérsat sem maradhat el, vicces igen, hogy ilyen kis feles poharakban isszuk. Azt olvastam az üvegen, hogy elvileg egy decit kéne meginni minden nap, de azt meg úgy soknak tartom, úgyhogy mi rátértünk arra, hogy ilyen kis feles poharakkal indítjuk a napot, és így legalább majdnem egész hétre elég egy ilyen üveg gyömbérsat. Amúgy a gyömbérsatra visszatérnék még, mert most már egy jó pár hete, hónapok óta valószínűleg láthatjátok az ilyen bevásárlós videókban, hogy veszem. Természetesen amiatt is, hogy plusz vitamin kerüljön a szervezetembe, de nekem viszonylag gyakran vannak esetleg ilyen gyomor problémáim, és azt vettem észre, hogy amióta ezt a gyömbérsatot iszom, sokkal jobb a helyzet. Szóval tényleg lehet benne valami, hogy a gyömbér jót tesz az emésztésnek. Szóval ez volt a reggeli. Az Ákos délelőtt még szokott inni proteinséket, és van, hogyha kicsit többet csinál, akkor abból 1-2 decit én is iszok, de mivel én nem járok olyan rendszeresen futni, mint ő, még legalábbis, szeretném majd én is elkezdeni, így én azért nem iszok belőle olyan sokat, hisz számomra nincsen annyi proteinbevitelre szükség, mint neki, aki gyakrabban jár el egy héten futni, de ettől függetlenül eliszogatom. Na és akkor ebédre megcsináljuk, amit már mondtam az egyik bevásárlós videóban, ezt a padlizsános lazacos bulgurt. És amitől egy kicsit különleges lesz, az az, hogy egy ilyen miszós pálcba fogom belerakni a lazacot, és akkor amíg a lazacot pácolódik, addig a sütőbe már mehetnek be a padlizsánok, egy kicsit így elő kell sütni,
és akkor utána így félúton kell a lazacszeleteket rátenni, ami már így be van marinálva ebbe a miszós cuccba, és úgy megy vissza a sütőbe, amíg a lazac kész nem lesz. És akkor amíg a sütőben van a lazac, addig megcsinálom a köretet, ami bulgur lesz, és ez lesz a mai ebéd. Van még egy kis újhagyma is a hűtőben, tehát meg tudom azzal is szórni. Fog kelleni hozzá majd egy kis szezámmag, egy díszítés szempontjából, úgyhogy ebből fog állni az ebéd. Mutatom majd természetesen lépésről lépésre, hogy hogyan is csinálom. Főleg a pácit az, ami talán a legérdekesebb, hogy különböző összetevőkből áll, de a miszó az a kulcs szereplő ebben a pácban. Tehát például ezeket a padlizsánokat már szerintem több mint egy hete vettem, és kezdenek is egy kicsit így megpuhulni, de ettől függetlenül ezek még teljesen jók. Mind a kettőt fel fogom használni, és most nagyobb adag lazacot is vettem elő a mélyhűtőből, hogy holnapra is maradjon ebédre, és akkor így holnap nem kell főzni. Egyelőre ez lesz az ebéd, és akkor majd mutatom még, hogy délután mi minden fog készülni. A lazacot fel is szeltem, ez kb. Kicsit kevesebb, mint 700 g. Ezt most csak azért mondom, hogy a szósz, amit majd összeállítunk, tudjátok, hogy nagyjából mennyi halhoz szükséges. Ezt most előtte egy picit besózom, de nem túlságosan, hisz a hozzávalók, amiket rakunk majd bele, azért van közte olyan, ami sós, de egy picit azért meg fogom sózni. És ami még fontos, hogy mielőtt elkezditek besózni, meg bepácolni, mindenképpen, független attól, hogy le volt-e fagyasztva a hal vagy sem, szárazra kell törölgetni, hogy ne engedjen túl sok lét, hogy ez a pác, amit rárakunk, ez rajta maradjon. És akkor első körben, amit rakunk bele, mert többféle dolog kerül bele, az 2 evőkanál olívaolaj. Nekem most van itthon ilyen citromos szójaszószom, de hogyha neked csak sima szójaszósz van, akkor annyi, hogy egy fél citromot facsarj bele, tehát hogy most én 2 evőkanált használok ebből, és te is, hogyha 2 evőkanál szójaszószt raksz bele, akkor annyi, hogy egy citromot facsarj bele. Ez most leginkább csak azért van itt, hogy a legvégén, amikor majd tálalok, akkor még legyen ott pluszba, hogyha szükséges. 1 evőkanál szezámolaj. Rakunk bele, ezt el lehet hagyni, egy ilyen nagyon kevés kis csilit. 2 teáskanál szezámmag. Mi 99%-ban mindig ezt a világosabb miszót vesszük, mert ez passzol úgy igazán a legtöbb dologhoz. Volt, hogy vettünk régen ezt a sötétebb verziót is, de azért annak sokkal markánsabb íze van, és nem mindenhez lehet használni, és most azt se szerettem volna, hogy mindig legyen 2, ami meg van nyitva, így meg, hogyha ezt kibontjuk, ez 2-3 hónap alatt elfogy. És akkor szerintem rakunk bele 2 jó pupos teáskanál, vagy 1 evőkanál miszópasztát, és egy, hát kicsit több mint 1 teáskanál méz. És akkor amit még lereszelek, az 2 gereszt fokhagyma. És akkor azt csináljuk, hogy kb. 1-2 evőkanálnyit megtartunk, tehát azt nem öntjük rá, hogy majd amikor kijönnek a padlizsánok a sütőből, azt is egy kicsit le tudjam kenni, és utána rárakni a lazacot. Úgyhogy most igyekszem nem mindet ráborítani. Jó, szerintem ennyi elég, és ezt így szépen elkenjük, amennyire csak tudjuk. Ezt most félreteszem, hogy érjenek az ízek, és addig felvágom kisebb csikokra a padlizsánt. Megy a sütőbe majd egy 200 fokon, egy ilyen 15-20 percre. Tényleg csak addig sütöm, amíg úgy látom, hogy kezd átpuhulni, vagy kezd megsülni a teteje, de még nem kész, és utána mennek rá a lazac darabkák, és akkor a lazacnak is egy ilyen 15-20 perc kell, majd meglátjuk, de a lényeg, hogy kezdjen el pirulni a teteje.
Végül 15 percet volt bent a sütőben, és az utolsó 5-6 percben visszavettem 180 fokra. Lehet, hogy egész idő alatt elég, hogyha 180 fokon van, légkeveréses módra kapcsoltam. Nem égett meg, nem erről van szó, de lehet, hogy 180 fok is elég 15 percig. És akkor most azt csináljuk, hogy ami megmaradt ilyen kis pálc, ezt igyekszem eloszlatni itt mindenhol, bekenem vele a padlizsánt, és akkor rárakjuk a lazac szeleteket. Természetesen a sütő bekapcsolva maradt, ugyanúgy 180 fokon. Most egyelőre azon hagyom, és akkor meglátjuk, hogy feljebb kell kapcsolni esetleg a lazac miatt. Van még pálc, úgyhogy egy kicsit átforgatom, hogy ebben a belső részében legyen ez a szósz. Szuper! Mindet szépen kiszedtem, és akkor jöhetnek a lazacok. És itt is, ami az edényben marad, azt mindenképpen szedjük ki. Semmi ne vesszen kárba, hisz ez ugye egy fantasztikus kis pálc. Úgyhogy ezt a maradékot elkenem a lazacon. Mindig próbálok új ötleteket kitalálni, hogy a lazacot hogyan süthetném, vagy hogyan fogyaszthatnám, vagy hát fogyaszthatnánk, inkább így mondom, hogy nem mindig csak simán ilyen teriyakisan, vagy sósan, tehát hogy legyen valami változatosság, és egy pár hete volt, hogy találtam ezt a receptet, nem teljesen így volt, kicsit módosítottam rajta, de gondoltam, kipróbáljuk, és megosztom veletek, és bízom benne, hogy jó lesz, úgyhogy most ez visszamegy még egy 15 percre legalább, figyelni fogom, és akkor addig megcsinálom a bulgurt. Fantasztikus illatok vannak, úgyhogy pont elkészült a bulgur is, nincs más hátra, mint hogy tálaljunk. És amúgy a lazacnak tényleg bőven elég volt 15 perc 180 fokon légkeverésesen, úgyhogy majd a leírásban mindenképpen fogjátok a helyes receptet megtalálni, hogyha most esetleg egy kicsit nem egyértelműen magyaráztam. Nagyon szépen megpuhult a padlizsán is. Na hát egyelőre így néz ki, de egy kicsit még azért megdíszítem. Na, mit szóltok? Szerintem csodálatos kis tányér lett belőle, úgyhogy nincs más hátra, mint hogy megkóstoljuk, hisz hát még nem csináltam soha, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok. Gyönyörűen átfőtt, vagy átsült a lazac. Nagyon finom. Hát tényleg nagyon jó. Hát mi ugye nagyon szeretjük a miszót, és nem gondoltam, hogy nagyon rossz íze lenne, de hát ez tényleg nagyon finom így, és nagyon puha maradt a lazac, azt hozzá kell tegyem, tehát egyáltalán nem szárad ki. Na most a padlizsánt azt valószínűleg inkább késsel kéne enni, késsel villába, de mivel most itt fogom a kezemben a tányért, ezért csak így megkóstolom. Nagyon jó puha lett. Tényleg nagyon jól passzolnak az ízek. Nem gondoltam volna eredetileg, hogy a padlizsán az úgy passzol a lazachoz, úgyhogy ez egy ilyen pozitív csalódás. Nem tudom, hogy mit gondoltok, hogy megkóstolnátok-e vagy sem, írjátok meg kommentben. Addig is mi most megebédelünk, és valószínűleg utána iszunk egy kávét, és akkor érkezem még egy délutáni programmal, amit mindenképpen meg szeretnék mutatni nektek, ugyanis kiflit fogunk sütni. Elérkezett az idő, hogy bekeverjük a kifli tésztát, mert annak kb. Egy ilyen 20 perc kell, hogy pihenjen, és utána már formázhatom is, és süthetem is. A recept nem az enyém. Paulina Sugar receptjét használom. A leírásban megtaláljátok a linket, ahol a pontos recept van. Nem szeretném most itt elmondani, hogy megnézzétek az oldalát. Nem próbáltam még ezt a receptet, viszont nagyon egyszerűnek tűnik, és bízom benne, hogy jól fog sikerülni. Ha nem, akkor ki kell szaladni a boltba, mert nincsen B-terv. Ugyanis azért csinálok ma kiflit, mert a kovászt azt ma kezdtem el etetni. Ez azt jelenti, hogy holnap lesz csak kenyér, úgyhogy a mai napra, meg szerintem ebből maradna holnapra is, kell valami megoldás.
és akkor gondoltam, megpróbálom ezt, mert hogy nem kell órákig keleszteni, meg hasonló, úgyhogy meglátjuk, hogy milyen lesz. Annyit mondok azért, hogy ugye liszt kell bele, azt most kimérem, só, élesztő. Elvileg friss élesztővel is lehet csinálni, de nekem csak ez a instant van. Cukor, ezt elkeverem egyszer, és akkor így már egy kicsit ilyen semleges, és akkor ebbe megy majd tej, meg vaj. És hát jól összedolgozom. Elvileg 8 kifli jön ki belőle, csak a méretet nem tudom még, hogy mekkora lesz, de hogyha jól sikerülnek, akkor biztos, hogy holnapra is marad belőle, mert hát azért 8 kiflit nem eszünk meg vacsorára. Jó, szerintem ez most ennyire elég, hogy összedolgoztam, és akkor most pihen egy 20 percet, addig pont van időm kipakolni a mosogatógépet. Na, mielőtt folytatjuk a kifliknek a formázásával, szerettem volna egy témát felhozni, amit teljesen elfelejtettem az évzárós videómba belerakni, amikor nézem a YouTube-nak ezeket az elemzéseit, hogy mennyien néznek, kik néznek, mennyi like, hasonló. Van egy olyan rész is, hogy ki milyen eszközről néz engem. És amin meglepődtem, az az, hogy majdnem 45%-a a nézőimnek mobilról nézi a videóimat, és ezen azért lepődtem meg, mert hát ugye magamból indulok ki, hogy én laptopról vagy tévén szeretem nézni ezeket a hosszú formájú videókat, és ez nagyon meglepett, ez a statisztika, és úgymond kíváncsi lennék arra, hogy ez miért lehet, hogy most nem tudom, én vagyok ehhez már öreg, hogy inkább tévén vagy laptopon nézem, mert nekem a mobilon nézni ilyen kicsi képernyőben nagyon fura. Tehát valami rövid videót, ami pár perc, ezek a shortsok, meg hasonló, azt mondom, oké, meg ugye az arra is van formázva. De amikor ilyen hosszú tartalmú videóknál ezt látom, hogy ennyien mobilról néznek, akkor ezen úgy jól meglepődök, úgyhogy írjátok meg kommentben, hogy szerintetek ez miért lehet, és ha már itt tartunk, hogy mobilról néztek, azoknak, akik mobilról néznek, ott van egy lehetőség arra, hogyha lájkolják a videót, hogy tudják hype-olni is. Úgyhogy ha már ennyien vagytok, akik mobilról néznek engem, akkor megköszönöm, hogyha majd a videó végén ráér. Lájkoltok és hype-oltok is egyet, hogyha tetszett a videó. Csak gondoltam, ezt így felhozom, mert szerintem az nagyon érdekes, ugye a mai világban, amikor már a tévén is tudsz YouTube-ot nézni, meg hát persze laptopon is, hogy mégis az embereknek ekkora százaléka a mobilt válassza. Na mindegy, gondoltam, legyen egy ilyen intermezzo ebben a videóban. Most már szerintem eleget várt a kifli, úgyhogy elkezdem megformázni, és mehetnek a sütőbe. Na, el is készültek, ilyen kis cuki mini kiflik lettek, az biztos, hogy a kifli formázást még gyakorolnom kell. Szépen elválik, de itt látszik, hogy egy picit megrepett egy-kettő, de amúgy meg nagyon jó illat van. Még lehet, hogy 1-2 percig hagyhattam volna, hogy még barnább legyen, csak nem szerettem volna így elsőre azt, hogy végül meg kiszárítom. Úgyhogy tartottam magam a 20 perchez, ettől függetlenül szerintem eléggé megkeltek. Most át fogom helyezni egy rácsra, hogy ott szépen kihűljenek, hogy meg tudjuk nézni, hogy belül hogyan is alakult, és hogy kell-e kenyeret vennünk, vagy sem. Na hát azért ezek nem azok a méretű kiflik, amiket meg lehet tölteni, de az a jó, hogy a mai vacsorához nem is feltétlenül kell az, hogy szendvicset tudjak ebből csinálni, ugyanis azt fogjuk vacsorázni, amit hoztunk Noszvajból. Vettünk ott helyi sajtokat, illetve ilyen füstölt árut, kolbászt és szalonnát is, és vannak még itthon zöldségek, úgyhogy
ezt fogjuk enni, tudom, nem egy nagyon diétás vacsora, de hát nem is fogyózunk. Mértékkel kell enni az ilyeneket, és akkor bármit lehet enni szerintem. Na de a lényeg, hogy majd legközelebb, hogyha ezt csinálom, akkor próbálok egy kicsit másképp formázni, majd nézek egy ilyen trükköt erre is, hogy hogyan tudom, hogy nem annyira vékony itt a széle, hanem ott is egy kicsit vastagabb, mint ahogy Paulinának is sikerült, mert videó nincsen róla, csak fotókat rakott ki, tehát magát a formázást nem annyira láttam, de maga a recept szerintem tök jó lesz, úgyhogy most megnézzünk egyet belülről. Tökéletesen átsült, úgyhogy nem kell kenyeret venni, és illatra is nagyon jó illata van. Megnézzük most ízre, hogy milyen. Ez ugye ilyen teljes vajas kifli, nagyon jó ízre, úgyhogy tökéletes lesz a vacsorához. A vacsoráról vágok be itt most nektek egy-két jelenetet, hogy hogyan is nézett ki ez a tál, amit összeraktunk, így a füstölt áru, a sajt, meg a zöldségek, hisz semmi extrát nem fogok akkor már nagyon alkotni, csak felvágom a dolgokat, amik vannak itthon. Úgyhogy én ezzel a pár képkockával búcsúzom is tőletek, remélem, hogy tetszett nektek ez a miket ettünk egy nap videó, és hogyha szeretnétek, hogy legyen még ilyen, akkor mindenképpen dobjatok egy lájkot, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról, akkor iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!